Sziasztok! Egyébként most Hófehérkecica vlog, meg mixióval egy kicsit. Egyébként nem minden tag így állandó a csapatba. Pedig lehetne egyébként, ez nyilván rajtuk is múlik, hogy ők szeretnék-e, hogy állandóan itt lenni, vagy stb. Nyilván ez azt jelenti, hogy nekik nem fő álmuk ez a YouTube, de biztos vannak olyan személyek, akik egyébként fő álmuk. Szerintem az a cél, hogy egyébként minél jobban legyünk, és mint ahogy egyébként itt a Podus Channel-en említettük is, hogy meg is lehet osztani egymás gondolatait, bajait, stb. Csak errefele még nem megy a csapat, nem baj. Nyilván annak is megvan az oka, hogy miért dolgozunk csapatba, vagy miért kell csapatba dolgozni. Lehet, hogy még ez is fog változni és próbálkozni, de még ez nem biztos. Szóval jelenleg egyébként jó ez a helyzet, csak lehetne mindenki egy kicsit így őszintén, nyilván emiatt néha vannak ilyen rosszabb kedvű pillanatok, meg lentebb, stb., de ez nem akarom, hogy befolyásolja a munkánkat, a csapatmunkát, meg a YouTube nézőket, hiszen nekik megnézik sokan, és tartozunk ezzel. És most konkrétan azzal, hogy folytatjuk ezt az évösszegzőt, hogy melyik voltak a legnézettebb videók. Például itt a beauty dolgok, mert tegnap még vettünk egy ilyen csomaggal, és van ez a kis juicy bombos, szóval igen. Ja, hát itt mondván, hogy a brandek. Van az úgy, igen, hogy többen építik. Van, amikor barátok lesznek, hogyha ilyen közös érdeklődés, de viszont ha nagyon másak az emberek a csapatba, és esetleg nyelv is más, akkor lehet, hogy egyenlőre még nem. De ezzel sincs baj, viszont a jó munkához van, hogy többen kellenek, és akkor munkatársak. Jól van, akkor folytassuk és nézzük meg. Na és akkor itt van ez a signature egy dolog egyébként, ugye a beauty termékeken vajon az igazi aláírás szokott-e lenni? Hát általában igen, szóval ez egy ilyen fontos kérdés. Na most meg már jön tényleg az icike-picike barátok, amit szerintem inkább azért részben fiatalabbaknak az LPS, meg stb. Annyira nem, de azért meghagyom meg az Alisáéknak, szóval igen. Az egyik évösszegző videó lekerült, és ugye tudjátok, én annyira még nem videóztam LPS tyúbosat, inkább csak ilyen később a fiúk belevetették magukat, azt már megbeszéltük, hogy egyébként a Bűvös Birodalom titka, meg a Cukorka ország volt a legnézettebbek, amik ilyen konkrét storyboardosak, aztán lehet, hogy azok a fiúk már elmentek egy olyan suliba, ahol ezt tanulhatják, vagy érdeklődés, stb. És akkor utána jött ez a vonal, a beszélgetős, tudjátok, részben média, meg barát, meg ismerősök, meg minden. És ő nekik a videóik egyébként ott a tévévonal még futott, mint ezek a műsorok, mint a akkoriban állarcos énekes, stb. Szóval kijelenthetjük, hogy abból a korból ezek voltak a legnézettebbek. Egyébként ez a következő években is így volt, mert ha megnézzük a Dancing with the Stars America, hát külföld verziók mentek nagyon, és egyébként azok még ilyen nagyon megvágott videók voltak, meg filterrel feltett arcokkal beszéltek benne a párok, emberek, lányok, fiúk, szóval akkoriban ez futott meg egy-két ilyen gameplay, például a Genshin, bár egyébként az ilyen underrated videó volt sajnos, mert hogy abban a csoportban ugye az emberek vannak, hát összakosodnak, mint anime fanizmus, és akkor ezek a Genshin videókat nagyon, még akkor nem ismertük a játékot, egyébként erre a telóra meg gépre már simán föl lehet rakni, mert volt időszak, amikor szenvedtünk ezzel a Steam-mel, hogy nem futott jól, holott egyébként a live-ok gameplay-elésből nagyon sokat lehet húzni. Itt még az elején, amikor sortok kezdődtek ugye a Podus Channel-en, hát ezt egyébként ilyen indiai short videók mintájára készítettük ezeket, bár itt ritkán volt, csak egy stand-up volt, ami legalább 2800-1000 megtekintés volt, és hát igazából utána ilyen nyári vonal kezdődött, igen, és ez tavaly nyár volt. Hát LPS, na ekkor készült az a film, ami egyébként, amiről tegnap beszéltünk, bár itt nem voltak sajnos olyan, legtöbb a 100 körül volt, egyébként ezek már így le is vannak, 500, 100
400-500 már levették a fiúk, akik csinálták, nagyjából csak azért gondoltam, bemondom. Itt egyébként ilyen beszélgetés, meg ez a trópusi világelemzés, azok úgy futottak videók. Aztán jött a tél, amit már tegnap megbeszéltünk, és akkor itt egyébként hát leginkább ezek az ilyen random reakció videók futottak a fiúktól, szóval itt azért láttam, hogy volt egy-két 400-600, szóval azok nem voltak rosszak. Azért mondom ezeket be, mert mondom ezeket így, volt egy időszak, amikor már ezen a YouTube-on egyébként nem annyira találjátok meg. 1600 például, amikor azok a kis gömbös karkötők, szóval ezek jók így. Gömbös karkötő videó. Szóval igen. Meg bullet journalos 1700, 2600. Nem rossz az, szóval itt már jöttünk mi is, meg a lányok, szóval nagyjából odáig tartottak a sortok, mert azokat már nem tudom, hogy a régi sortokat mennyire tudjátok megtalálni. Na, itt egyébként az Alisáig partia az elég nagyot ment, szóval jó volt akkor ezek szerint, Alisáig én parti, 1800 1000 megtekintés, szóval utána pedig 1300 000, itt a tévé, hát az szokásosan, szóval nagyjából ennyi volt ez a 2 év, így ugye látjátok milyen fontosak ezek, főleg a mai korban, hát ezzel, amivel nagyon foglalkoznak az emberek, hogy mi mennyit fut, és hát remélem, hogy megkapták az elismerést egy picit azok a személyek, akik akkor ezt csinálták. Ez azért volt pont, ez egy Pút csatorna, hogy YouTube tapasztalatok, egyébként most ezt a Fériszt néztük. És összességében King Show, Keresztút, LPS, igen, mert a tavalyi évekből, ami bejött az első ilyen kis LPS-ek. Hát nagyjából ennyi volt így egyébként már ezek az évek, hogyha összegezzük, meg aztán ezek is mentek. Szóval nagyjából. Szerhágdal is, szóval ez egy jel, hogy gyakoroljuk, így angol az menni fog, csak így random. Hát a másik csatornán pedig szokásos beszélgetős, itt például 181 volt a Nathanielnek a Crowere, 110 egy üzenet a Mú királynőktől, szóval igen. Helyzetjelentés, hogy elromlott a gép. Amúgy ez egy kicsit ijesztő dolog volt, és mégis nagyot ment. Itt az énekdalok egyébként jobban mennek, képzeljétek el. Szóval ez csak azt jelenti, hogy szerintem a nézőket, valódi nézők erre kattintanak. Régi kameraminőség. Hát ezt összegezzük, hogy itt nagyjából. Ez csak olyan 151, bár itt kezdődtek ezek a bemutatások. Például párizsi szuvenírek, meg itt a világ minden tája körül. Egyébként van egy ilyen balatoni vlog rész, Kinder unboxingos, mondjuk ez itt érdekes, szóval hát ezek jók, igen. És utána jönnek ezek a igazából inkább ilyen Insta-szponzor beolvasások, amik ilyen kis aranyékszerboltok, általában azokat kaptuk régebben. Ezek a gameplayeket csináltak, szóval azok angyaltanfolyam, és az ilyen ünnepekhez kapcsolódó beszédeik elég nagyokat mentek. Szóval szerintem ezekre van igény a jövőben is. Ez a 2 csatorna nagy munkákról nagyjából ennyi eddig. Egy YouTube csatorna, hát nem tudom mennyire rated, egyébként appok YouTube csatorna, ahol hát azóta is nyilván azok kiszálltak egy pár médiákból, hogy paródiákat csinál. Hát most ezen most lehet nevetni, vagy már sírni, mert olyan fura. Hát sajnos van ilyen.